Na, lehet, hogy nem lehet hallani engem, mindegy. Sziasztok, Szensz vagyok. Itt a Skype-on, ami mobilon van. Nekem nyugodtan amúgy úgy lesz, hogy ez a telefonszámosom, ez, ami van nekem, az a telefonszámosom, van másik is, de szerintem azt is el fogom mondani nektek. A lényeg az lesz, hogy engem be lehet jelölni. Szóval úgy adjátok meg a neveteket, csak a ti neveteket. Csak a ti neveteket adjátok meg, mert nekem az én fiókom, ez ilyen telefonszámos, látjátok, az a 3670-es. Igen, Vodafonos vagyok, tudom. Igen, Vodafonos vagyok. Na, adjátok meg a ti neveteket, azt hiszem a kommentben, így, csak simán a kommentbe, aztán majd bejelölek titeket. Ha nem találja, ha megtalálja, akkor bejelölek titeket, aztán öröm lesz. Na, akkor köszönöm szépen, velem tartottatok, de amúgy még egyszer meg fogom mutatni, de amúgy megmutatom nektek még egyszer. Itt van, látjátok, itt van. Vagy megváltoztattam a nevemet, mert picit fos lett, de mindegy. Na, szóval Sense MC voltam, adjátok meg a ti Skype neveteket, aztán sorban bejelölek titeket. Na, sziasztok!